Tisztelettel köszöntöm a képviselőtestületet és a megjelent vendégeket. Megállapítom, hogy a képviselőtestület 5 fővel határozatképes. Javaslatot teszek a hitelesítők személyére, és megkérdezem egyúttal, hogy vállalják-e Gyönyörű Zsigmond és Kálmányi Szabó Katalin képviselőtársam, hogyha megtenni. Akkor aki a hitelesítők személyével egyetért, azt kérem kézfelemeléssel szavazzon. Megállapítom, hogy 5 igen szavazattal a képviselőtestület a hitelesítők személyét elfogadta. A kiküldött napirendi pontok a képviselők eskütételek, külsős tag megválasztása a pénzügyi bizottságban, a szociális és egészségügyi bizottság tagjának megválasztása, illetve döntés a pályázat benyújtásáról, az önkormányzat rendkívüli támogatására, illetve a különféle napirendi pontokkal terveztünk a mai napot, és ezekre kell döntést hoznunk. Aki ezzel a napirendi pontokat elfogadja egyetért, azt kérem készfelemeléssel szavazzon. 5 igen szavazattal a képviselőtestület jóváhagyta a napirendi pontokat. Első napirendi pont, Sanyi Sándor és Fekete Lajos önkormányzati képviselők eskütétele következik. A képviselők átvették a megbízó levelüket, és most gyakorlatilag az eskütétel következik. Én fölkérem Sanyi Sándornét, hogy az eskütételet mindenki álljon fel. Én, Sanyi Sándorné, becsületemre és lelkiismeretemre fogadom, becsületemre és lelkiismeretemre fogadom, hogy Magyarországhoz és annak alaptörvényéhez hű leszek. hogy Magyarországhoz és annak alaptörvényéhez hű leszek. Jogszabályait megtartom, Jogszabályait megtartom, és másokkal is megtartatom. és másokkal is megtartatom. Képviselői tisztségemből eredő feladataimat, Képviselői tisztségemből eredő feladataimat, Sáránd fejlődésének előmozdítása érdekében, fejlődésének előmozdítása érdekében, lelkiismeretesen teljesítem, tisztségemet a magyar nemzet javára gyakorlom. tisztségemet a magyar nemzet javára gyakorlom. Isten engem úgy segítsen. Isten engem úgy segítsen. Köszönöm szépen. Fekete Lajos képviselőnek az eskütétele következik. Én, Fekete Lajos, becsületemre és lelkiismeretemre fogadom, becsületemre és lelkiismeretemre fogadom, hogy Magyarországhoz és annak alaptörvényéhez hű leszek. hogy Magyarországhoz és annak alaptörvényeihez hű leszek. Jogszabályait megtartom, Jogszabályait megtartom, és másokkal is megtartatom. és másokkal is megtartatom. Képviselői tisztségemből eredő feladataimat, Képviselői tisztségemből eredő feladataimat, Sáránd fejlődésének előmozdítása érdekében, Sárán fejlődésének előmozdítása érdekében, lelkiismeretesen teljesítem, tisztségemet a magyar nemzet javára gyakorlom. tisztségemet a magyar nemzet javára gyakorlom. Isten engem úgy segítsen. Isten engem úgy segítsen. Köszönöm szépen, és gratulálok először is. Köszönöm szépen. És jó munkát kívánok a képviselőtestület nevében. Köszönjük szépen, és fordítsuk. Akkor a pillanat is. Köszönöm szépen, és gratulálunk még egyszer, és megállapítom, hogy a képviselőtestület 7 fővel lett most már határozatképes, tehát 7 fő fog szavazni a napirendi pontokat, ezt követően, mivel az eskütétel megtörtént. Második napirendi pont a pénzügyi bizottság külsős tagjának megválasztása. A pénzügyi bizottság külsős tagja a korábbiak szerint Sanyi Sándorné volt, de mivel képviselői mandátumot kapott, ezért nyilván más képviselői, illetve külsős tagot kell választanunk. Javaslom a pénzügyi bizottság külsős tagjaként Erdelics Józsefnét, és egyúttal kérdezem, hogy elvállalja-e ezt a megbízást. Rendben, köszönöm szépen. Akkor most viszont szavaznunk kell, hogy... Tehát szavazunk arról, hogy a testület támogatja Erdelics Józsefné megbízását a pénzügyi bizottság külsős tagjaként. Aki egyetért ezzel, kérem készfelemeléssel szavazzon.
megállapítom, 7 igen szavazattal támogatta a képviselőtestület azt, hogy Erdelics Józsefné a pénzügyi bizottság külsős tagja legyen, és újra eskütétel következik, a külső bizottsági tag eskütétele fog. Kérem, Erika néni, kérem szépen, hogy ugyanígy előmondom, és akkor tessék szíves utána mondani. Én Erdelics Józsefné becsületemre és lelkiismeretemre fogadom, becsületemre és lelkiismeretemre fogadom, hogy Magyarországhoz és annak alaptörvényéhez hű leszek. hogy Magyarország és annak alaptörvényéhez hű leszek. Jogszabályait megtartom, Jogszabályait megtartom, és másokkal is megtartatom. és másokkal is megtartatom. Tisztségemből eredő feladataimat Tisztségetből eredő feladataimat, Sárán fejlődésének előmozdítása érdekében Sárán fejlődésének előmozdítása érdekében lelkiismeretesen teljesítem, lelkiismeretesen teljesítem, tisztségemet a magyar nemzet javára gyakorlom. tisztségemet a magyar nemzet javára gyakorlom. Isten engem úgy segítsen. Isten nekem úgy segítsen. Gratulálok és köszönöm szépen, hogy elkezdtem. Szintén egy átalakulás ment végbe a két lemondott képviselő követően. Korábban Kun Imre a Szociális és Egészségügyi Bizottság tagja volt képviselőként, tehát belsős tag. Én fölkértem Sanyi Sándornét, hogy vegye át az ő helyét a Szociális Bizottságban, aki most megkérdezett, hogy vállalja ezt a feladatot. Köszönöm szépen, Julika néni. Kérem, hogy a testület szavazzon arról, hogy Sanyi Sándor, Julika néni, a Szociális és Egészségügyi Bizottság belső képviselő tagja legyen, aki egyetért ezzel, kérem készfelméssel szavazzon. Megállapítom, hogy 7 igen szavazattal a képviselőtestület támogatta azt, hogy a Szociális és Egészségügyi Bizottság képviselő tagja Sanyi Sándor legyen. Negyedik napirendi pontunk következik, döntés pályázat benyújtásáról, önkormányzatok rendkívüli támogatására. Belsős tagként is? Meg ugyanaz a szöveg, hogy belsős tagként is legyen is? Nem. A külsős. Csináltuk a Már csak azért is, mert a belsős tag, illetve a külsős tag, a Terike néni eskütétele megegyezett az első képviselői eskütétel szövegével. A képviselői tisztségből eredő. Tehát első napi rendi pontban. Tehát, negyedik napi rendi pont következik. Tisztelt képviselőtestület! Tájékoztatom a képviselőtestületet, hogy a belügyminiszter és a nemzetgazdasági miniszter ismételten pályázatot hirdet a Magyarország 2019. évi központi költségvetéséről szóló 2018. évi 50. törvény 3. melléklet 10. pont szerint a települési önkormányzatok rendkívüli önkormányzati támogatására. A pályázat célja támogatást nyújtása a települési önkormányzatok működőképességének megőrzésére vagy egyéb feladatok ellátását veszélyeztető helyzet elhárítására. A támogatás folyósítása előfinanszírozási keretében egy összegben történik, formája vissza nem térítendő támogatás, amely felhasználási határideje a folyósítást követő 3. hónap utolsó napja. A támogatási összeg felső határa nincs meghatározva, a pályázatot benyújtani évente 2 alkalommal lehetséges. Kérem a tisztelt képviselőtestületet, hogy tárgyaljunk erről, és majd azt követően a határozati javaslatról döntsünk. Tehát ezt úgy is hívják még, hogy reki. Én tudom, hogy nem nagy dicsőség egy önkormányzatnak, ha ehhez folyamodik, de azt hiszem, hogy a mostani krízis költségvetésünkből eredően vannak olyan költségek, amit esetleg az államtól visszakaphatunk, és főleg a gázszámla, a villanyszámla költségei, és ezek is csökkentenék a falu terhét. Én azt hiszem, hogy ebben a kétszer helyzetben nem igazán gondolkodhatunk. És rajta, hogy ez nem igazán ildomos egy önkormányzatnak, ezt meg kell most lépnünk, a lehetőség van rá. Eddig is éltünk ezzel a lehetőséggel, úgyhogy minden Bizony azt gondolom, kétszer. hogy ki kell használni a lehetőséget. Milyen számlák lesznek a kifizetésben? Gázszám, tehát Láttam, hogy 5 millió, közüzemi számlák. nem kerek szám, hanem Igen, tehát nincs limitálva, ennyi van most, ami beadható erre a keretre. ez mind közüzemi szám? Hát én a közüzemi számlákból. Én azokat láttam.
Ezek olyan lejárt határidejű számlák, képviselőtestet hozzáférhet, ami gyakorlatilag lejárt a határideje, és ezeket beadjuk, nem tudtuk kifizetni, és ezzel gyakorlatilag az állam is belenyúl az önkormányzatoknak, és egy segítséget nyújt, anyagos segítséget. Nem biztos, hogy megítélik mindennek, egy részét szokták megítélni. Télen a decemberi hónapról tudok beszélni, bent volt 8 millió értékű számla, talán egyet vagy kettőt utaltak át. Ez nagy segítség mindig. Én nagyon szégyellem egyébként, hogy ilyenhez kell folyamodnunk, arra fogok törekedni, hogy ez minimálisra csökkenjen, vagy ha sikerül úgy megerősödni, remélhetőleg mindenki közös munkának köszönhetően, akkor akár ezzel nem is kellene foglalkoznunk, mert ez nem egy dicsőség. Azért szokott még esetleg másmilyen számlaisan ezt szerepelni, mert teljes összeget soha nem ítélnek meg, és akkor legalább azok az összegek is lehetnek belőle. Tisztelt képviselőtestet, van-e még valakinek hozzászólása, vagy éppen olyan dolog, amit szeretne elmondani? Ha nincs, akkor a határozati javaslat így hangzik, majd azt követően kérem, hogy szavazunk. Sárán község önkormányzat képviselőtestülete úgy határozott, hogy a támogatási igényt nyújt be Magyarország 2019. évi központi költségvetéséről szóló 2018. évi 50. törvény 10. pont alapján települési önkormányzatok rendkívüli önkormányzati támogatására 5.465.209 forint összegben. Természetesen a képviselőtestület fölkéri a polgármestert a pályázat előkészítésére és benyújtására, aki a határozati javaslattal egyetért, azt kérem készfelmenéssel szavazzon. Megállapítom, hogy 7 igen szavazattal a képviselőtestület támogatta ezt a határozati javaslatot. Különféle napirendi pontban van néhány dolog, amiről döntenünk kell. Az első, a különféléken belül bérleti díj. A rendőrségi épület bérleti díja jelenleg én úgy tudom, hogy 10 000 forint. Dönthetünk arról, hogy 20 000 legyen, ezt a helyi KMV-s megbízott fizeti, utána jártunk, nem az őrs, nem a rendőrkapitányság, nem Debrecen, nem Berettyújfalu, ő fizeti, eddig 10 000 forint volt, abban kell gyűlölni jutnunk, és szavazunk arról, hogy emeljük ezt a duplájára, azaz bruttó 20 000 forint. Akinek van ezzel kapcsolatosan bármilyen észrevétele, javaslat, azt kérem. Annyi hozzátenni, hogy 10 éve megállapodott ezt a összeg. 10 éve, 10 000 forint. Hát szerintem a manapság már az 20 000 forint sem egy olyan nagy összeg, hogy azért egy háznak az albérletéért. Debrecenben 70-80, már kezdődik. Még ekkor sem, még ha 20 000-et állapítunk meg sem, megyünk szerintem. Magasra. Akkor is nagyon. Jutános. Törlesi csőfizeti? Persze. Van-e egyéb vélemény ehhez kapcsolódóan? Tehát aki úgy dönt, hogy a rendőrségi bérlakást, amit a KMV megbízott bérel, 20 000 forintban állapítsuk meg, azt kérem készfelemeléssel szavazzon. Megállapítom, hogy igen szavazattal a bérleti díj 20 000 forintban történő megállapítását támogatta a képviselőtestület. A másik, az egy nagyobb volumenű dologról van szó, mégpedig az adósságkonszolidációs pályázatból korábban kivitelezésre került és felújításra került az a Csetreki féle vendégház, amit most vendégháznak hívunk. Ezt valamennyien tudjuk, hogy ősszel történt meg, és ennek a vendégháznak a felújítása ősszel kezdődött el. Januárban befejezte a vállalkozó, és dönthetünk abban, hogy ezt kiadjuk bérletben, és a bérleti díjról kellene határoznunk. A ház nem fölszerelt, nincs benne semmilyen vízcsap, közmű, illetve be van vezetve, de bútorzat nincs, ágyak nincsenek. Ebben az esetben, tessék? A fürdőszobában. Konyha nincs? Konyha nincs. Nincs semmi. Van egy konyha rész, ott a cső kiáll a falból. Hát azért, hogy ez a nagy összeg csak a felújításra futotta. A nagy összeg csak a felújításra futotta. De ez volt az az összeg, ami az adóból ment. Az iparűzési adóban szeptemberében. Tehát ami a
falból lóg a vezeték, egy villanykör van a végén, tehát ilyen állapotban van. Fűtés az rendben van, fűtöttük is, egy 5 fokot biztosítottunk, hogy ne fagyjon el a rendszer. A fürdőszoba teljesen felszerelt, a WC teljesen felszerelt, viszont a konyhán egyáltalán semmi nincs, csak 2 nyilván a hideg-melegvizes csőcsong van a falban, ezeket mind föl kellene szerelni. A falusi vendéglátásra azt most nem adhatjuk ki, mert a konyha nincs rendben. Gázfűtéses. Gázfűtéses. Nincs benne sem. Mekkora területű ez? Hát szerintem egy ilyen 10 vízes házról van szó. De ez akkor Két több szoba, szoba? Két Három Három szoba. szoba? Bocsánat. 2 az utcafronton, tehát ami a Horró László utca fele nézek, pedig oldalt van, de az egy kisebb, ilyen félszobának hívható, 10 négyzetméter. Tehát mondjuk 6 ember elszállásolására lehetne akkor lehetőség, 2-2. Igen. Hát Vagy szobában lehet, hogy 4 inkább 8, de még vendégházként nem üzemeltethetjük, mert valamilyen probléma van vele. De így van. De mint önkormányzati tulajdon kiadhatjuk. Odaadhatjuk, és van is igény erre. Én akkor azt, én úgy látom legalábbis, hogy az lenne jó, ha itt van igény rá, és ki tudjuk adni, akkor azt a pénzt valamiképpen visszaforgatni, hogy használható legyen, berendezett házat csináljunk belőle, és végén a funkciójának megfelelően tudjuk esetleg szállásnak is kiadni, ha már mondjuk egy a bérleti szerződés megszűnt. Teljesen egyetértünk abban, hogy ezeket a bérleti díjakat mindig visszaforgatjuk, és akkor elkezdjük felszerelni a házat. Tehát, hogy valami De míg induljon el. nincs lakható állapotban, nem lehet bérleti díjat szedni. Tehát az csak igényelne valamennyi önerőt, hogy legalább a teakornál rendbe tenni, illetve körülnézne az önkormányzat olyan vagyontárgyai közül, hogy asztalszék vagy. És aki kivenni, vagy hogy mondtad, hogy van rá igény, ő ebben az állapotában szeretné kivenni? Így, ahogy most van. Hát más lehetőség nincs. Azért mondom, hogy mert ugye nem... Vagy döntünk úgy, hogy akkor valamennyi pénzt elfordítunk, és elkezdünk Ha valamit más hozzá. személy szeretné kivenni? Igen. Lakásszéljel? Igen. Most akkor ami bérleti díjat ad, akkor azt majd vissza kell forgatni a házatok felújítására. Én berendezésére. Ha laknak benne, azt festeni kell őket. A gyerek elmegy be. Nem, hát várjuk meg, hogy ki a jelentkező. Megkérdeztem a jegyzőasszonyt, hogy elmondhatom, mert igen, a pedagógus Ludman Viktor szeretne, hogy ne Debrecenből járjon ki, hanem ő azt mondta, hogy vállalja, minimálba berendezi, és akkor esetleg azt a bérletgéret vissza tudnánk forgatni. De itt, tehát aki nem ismeri itt, amit az iskolában nálunk, Debrecenből jár ki, és gyakorlatilag egy ilyen bérelni ezt az épületet, és rendben karban is tartaná az udvart. Említettem, de hát ehhez az udvarhoz jár 4 fólia, tehát ezt nem hiszem, hogy vállalnám. Hát örülnék nekik. De erről van szó. És ebben az állapotában, most én Valami- nem vagyok ebben járatos, most mennyiért tudnánk kiadni? Tehát én ezt nem is tudom most, mivel hogy nem egy olyan épület, amiben minden tökéletesen ott van, meg úgy van kialakítva a konyha, meg minden, mivel ugye nincs bútor. Tehát ugye, jó persze, hogy most gondolom, hogyha valaki albérletbe költözik, akkor van olyan, amit elhoz, vagy mit tudom én, tehát hogy most berendezi, az rendben van, csak akkor ezt végül is ő gondolom tartós időre gondolna, tehát itt most nem 1-2 hónapról van szó, hanem Most azt kell esetleg mérlegelni, hogy az önkormányzat mégis meg tudná csinálni a konyhát, és ki tudná adni, akkor mennyire esetleg a bevétel. hát Beszéltem. ha most, bocsánat, Hogyha most ő tartósan gondolja, akkor ő lényegében ott él, tehát ő minden hónapban fizeti rendesen az albérletet. Ha most úgy próbáljuk kiadni, hogy hát kiadod egy hétvégére, egy napra, 2 napra, akkor nincs több bevételet szerintem, tehát nincs semmi. Meg hogyha külön szállásadásra gondolunk, akkor előbb-utóbb kész lesznek a faházak. Tehát az is és akkor nem is beszéltünk a gyerekház első Kell szintjére. egy olyan valaki, akkor Aki azt is. Igen. Még annyi merült fel bennem, hogy ugye erről nem beszéltünk, hogy ezt bárkinek, és
gondoljuk át, napoljuk el a napi rendi pontot, és fussunk neki még egyszer? Nem, valakiben felmerült, és akkor megkérdezte, jó, így akkor előnyt élvez, tehát nehogy az a vád érjen bennünket, hogy nem is volt szó róla, hogy ezt a lakást szeretnénk kiadni. Ez most jött a héten, beszéltünk róla. Azért mindenképpen azt a tájékoztatást szeretném adni a testületnek, hogy miről is volt szó. Gondolkodtunk, és azért ő mondta egyébként, hogy 70-80 Debrecenben egy albérlet, és akkor én azt végig gondolva itt a lehetőségeket, én azt beszéltük, hogy esetleg naponta 1500 forint. Viszont, hogyha arra a következtetésre jutunk, hogy és látjuk, és bárki megnézheti természetesen ezt a házat, hogy mennyire nincs benne felszerelés, akkor szerintem a napi 1000 forint plusz rezsiköltség reálisabb lenne, és utána ezekből elkezdjük felszerelni, aztán majd meglátjuk továbbiakban a szempontból. De hogy dönthetünk úgy, hogy állapoljuk, és akkor mindenki elgondolja. Akkor ez már mehetne május 1-től. Hát akár. És az már akkor bevétel lenne. Igen. És akkor ha ezeret nézzük, akkor átlagban 30 000 egy hónap, ugye? Igen. És most ebben az állapotában 30. Tehát ahogy most van, és akkor nem kéne telefon, hanem akkor Viktor azt vállalta szóban, hogy akkor ő ezeket berendezi szépen, csinálgatja, de nyilván azokat az összegeket is visszaforgatjuk erre a házra. Vagy visszaforgathatjuk. Én úgy gondolom, hogy mindenképpen jobb, mint hogy ott álljon üresen, és várjuk, hogy egyszer majd valahonnan lesz pénz a berendezéséhez. Mert ez körülbelül olyan, hogy most mire számíthatunk, hogy mikor, miből tudjuk berendezni. Lehet, hogy évekig ott áll üresen, semmi haszna. Nyilván tudunk segíteni, hogy azt a széket, ami van, azt oda visszük. De most jelenleg még mosógép is van benne, mert a sportöltöző odapakolták. De nyilván ez megoldható probléma, amennyiben úgy dönt a testület, hogy május 1-től ez mehet ilyen formában. Hát én úgy gondolom, hogy így biztos bevételi forrásnak számít. Ha úgy próbáljuk meg kiadni, most az nem biztos, hogy jönnek rá. Nem tudom. Tehát most hogyha napokra adott ki, az sem lehet. De maga a környezet sem úgy vonzó. Tehát nem egy szép udvarról beszélünk, hanem hát tudjuk mi van ott. Jó, 20 méterre egy kamion. a bérlő és a bérbe adó részéről is, ha megszabunk egy határidőt, mondjuk december 31, és akkor felülvizsgáljuk. Igen, hogy valami legyen. Nem, hogy Addig lehet, milyen szuper berendezés. Hát lehet, hogy lesz valami olyan pályázat, amely lehetővé teszi a vendégházak berendezését, sose lehet tudni. Meg azért is jó, hogyha nem Addig kötelezedünk el olyan hosszú Hosszú időre, hiszen időre egy választás elé néz a község és az ország, tehát majd az új testület meg majd elmondja, Azért tehát mégis ne kössük meg az ő december 31 kezüket sem. szerintem Én egyetértek. És ha valaki jön még, hogy ő is szeretnék kívánni ennyi pénzért, mert hát ez. Azt mondja, hogy oda költözik családostól, akkor mi csinálunk? Tehát én ezt mondtam. Azt mondja, hogy nem 30-at fog érte fizetni, hanem 40. Így ért az állapotában is. Ezért kell okosan gondolkodni és dönteni. Egy helyi pedagógust azért lehet ennyivel támogatni, hogy Most éppen az jutott eszembe, hogy mondtam, Van, hogy és esetleg van. ellapja, és akkor Nincs utána december festeni, 31. ilyesmi. Mondjuk itt ebben egy személy költözne be, tehát December 31. ilyen veszély úgy gondolom, hogy nem áll fenn, hogy ott 1-2 éven belül annyira tönkretenni. Hát egy felnőtt, értelmes fiatalember tud rávitázni. Azért szokták szedni a kauciós díjat, hogy az ellapja ideje abból fedezik a költséget. Igen, Ez megoldható, ez Mert jár. a lakbérnél is, hogy bútorozott a 2 bérletet, hónapot, vesz 3 ki vagy hónapot, nem. attól függően, hogy milyen állapotban veszik át az albérletet, szoktak 1, 2 vagy 3 hónapot kérni előre. És december 31-ig az egy fél év szinte, bő fél év. Én úgy gondolom, hogy ennyit megkockáztathatunk. Az a fél év alatt is akkor 180 000 forint bejön, ahol már azért tudunk mozdulni a legszükségesebb dolgok felé. Én szívesen. Van másnak javaslata, észrevétel. Hát ugye az
lényeg, hogy így most vendégházként nem tudjuk működtetni. Tehát most egyelőre csak a várakozás áll fenn nekünk lehetőségként, várakozás arra, hogy egyszer valahonnan lesz pénzünk, hogy vendégházzá alkalmassá tegyük. Nekem egy kérdésem van még ehhez, mert ugye a pályázatban úgy lett, hogy vendégház. A pályázat kiírója nem kötelezze bennünket arra. Nincs ilyen kötelezettség, hogy azt tényleg vendégházként működtetni, mert nem ismertük ezt a pályázatot, mikor ez az egész készült, semmi nem tudtunk róla. Csak mindig vendégház. Még a vendégház funkcióját nem kapta meg, igaz? Na jó, csak ez nem, nincsen valami A pályázatban ilyen papírja, vagy van. valami. Nincsen erre valami kikötés? Fenntartás biztos, hogy van arra nézve, hogy az önkormányzat nem idegenítheti el. Az, hogy ezt vendégházként kell működtesse, erről nekem nincs tudomásom, de hogyha bent lesznek Balázsék holnap, akkor mi megnézzük. Hát végülis az is egy funkció, hogy vendégházként tartósan kiveszi valaki, tehát így is működhet. Hát hívhatjuk úgy, hogy Nem vendégház, tudjuk. persze. Tehát most, hogyha az önkormányzat működési engedélyt kérne rá, mint vendégház, akkor aztán kellene utasítani. Tehát egy sakmat helyzet most. A hatósági bizonyítványt is most állítottak ki a földhivatal, illetve a bistróra vonatkozóan is, mert ott még mindig 25 éve úgy látják, hogy az egy bistró, nem fűzőkonyha. Tehát 25 éve még úgy látják a nyilvántartásban. Nem átminősítve. Hatósági bizonyítvány most csináltuk meg. Sőt, a vendégházra is. Mert a többi nem kötött bele. Nem lett átminősítve, de most már rendben van. Az is bistró volt. Mégis annál jobb, mint hogy üresen álljon. Én véleményem ez. Hát, És egy személy az amortizáció. a község anyagi és a község érdeke azt kívánja, hogy ez azért És akkor működjön. Erő bácsi csatlakozva, ha azt mondanánk, hogy, tehát, hogy két havi kaució. Jó. Nyilván azt visszakapja a... Igen. Ezt a bérleti szerződésben kell rögzíteni. A későbbiekben meg ott lesznek a szociális bérlakások. Már amikor. Amit szintén kitűnt van. Igen, ez most ezért nehéz, én is ezen, tehát ezért nehéz, mert most mi van, ha még 2-3 ember azt mondaná, hogy... Ez volt az első gondolat. Tehát ugye ez a... Miért pont ő? Igen, hát ezért nehéz ez. De a másik meg... A másik oldala meg az, hogy nincs, és persze, most hogy... és kiméljük a... pedagógus köti a falhoz. Ha véletlenül kiderül az, hogy nekünk már pedig vendégházként kell ezt üzemeltetni, akkor nem egy családot kell kirakni. Vagy hogy mondjam, tehát hogyha most végig is az van benne mondjuk a pályázatban, hogy már pedig úgy kell. Tehát a kérője kötelez bennünket arra, hogy vendégházként üzemeltessük. Lényegében akkor is kiveszi, tehát lényegében akkor is kiveheti. Tehát nem tudom, hogy most igen. De gondoljunk arra, hogy mondjuk amikor mi gyerekek voltunk, hány szolgálati, pedagógus szolgálati lakás volt a faluban, és ugye azzal kötötték a pedagógusokat a Sáránkhoz, és hányan meg is gyökeresedtek itt, és sárándi lakosokká váltak utána már saját házban. Most ilyen lehetőségünk nincs, és ugyanúgy jó lenne valamivel kötni a jó pedagógusokat, hogy maradjanak itt, ha ilyen előnyt tudunk neki biztosítani, akkor úgy gondolom, hogy a falu gyerekeit neveli, akkor ennyi előnyt élvezhet. És egy fél év alatt kiderül, hogy mekkora az igényre. Igen. Tehát nem köteleződünk el hosszú időre, tehát azért is jó, mert december 30. Van-e még valakinek véleménye? Amennyiben nincs, akkor döntsünk. Én felolvasom ezt, hogy benne legyen a jegyzőkönyvben. Tehát a leendő vendégházat május 1-e és december 31-e között nyilván biztosítjuk a bérlő részére azzal a feltétellel, hogy ilyen állapotban veszi át, és 2 havi kauciót fizetve. Aki ezzel egyetért, azt kérem készfelméssel szavazzon. Megállapítom, hogy 7 igen szavazattal, akkor ezekkel a feltételekkel egy bérleti szerződést fogunk előkészíteni.
Tisztelt képviselőtestület, én korábban már említettem, hogy a kormány támogatta Sáránd infrastrukturális fejlesztését és a Petőfi Parknak a rehabilitációját. Az infrastrukturális fejlesztésekben arra gondoltunk, hogy a Nagy utca járdáját mégis meg szeretnénk csinálni valamilyen formában, ami elmaradt, kimaradt a korábbi, pontosan ugyanebben az adósságkonszolidációs pályázatban volt, mint a vendégház és a konyha felújítása. Nem tudtuk megcsinálni, mert tél volt. Elérkezett az idő, el tudtuk számolni azt a pályázatot, köszönhetően a pályázatíróinknak, tehát ott más jellegű tevékenységeket, amit az önkormányzat elvégzett korábban, el tudták számolni, úgy néz ki, hogy el is fogadta az államkincstár. Viszont most ebből a pályázatból, amit biztosított a kormány a téli hónapok során, és aminek az összege itt is van, arra gondoltunk, hogy a Nagy utca járdát megcsináljuk, és ismétlem magamat, viszont a járdát térkőből raknánk ki, és szélesítenénk 1 méter 10-re. Most 80 centi széles a járda, tehát körülbelül ennyi, megmértem egy vonalzóval, mert jobb hiány az volt a kezembe, és 1-10-re szélesedne a járda, és térkővel raknánk ki. Nem engedélyköteles, és indulna a konyhától egészen az orvosi rendelőig, és így az összes intézményünket, orvosi rendelő, óvoda, családsegítőkönyvtár fölfűznénk erre a járdára. Sajnos a lehetőségeink csak az egy oldalon történő megépítését teszi egyelőre lehetővé, hogy mit hoz a jövő, azt meglátjuk. De úgy néz ki, hogy ebbe a támogatásba beleférne ez, és úgy, hogy a tér mellett, a tér kivitelezése mellett is. Bekértünk 3 árajánlatot. A 3 árajánlatból itt van a kezemben. A legjobb és legköltséghatékonyabb árajánlatot egy sárándi illetőségű vállalkozó adta. Én ezt szívesen odaadom, és akkor kérem a döntés előtt ezt nézzék át, nézzék meg az árajánlatokat, és azt követően döntsön tisztelt képviselőtestület, hogy menjünk-e tovább ebbe az irányba, és hogy csináltassuk-e meg a járdát. Pénz megvan rá. 2 hét múlva kezdhetik. Hogy nem engedélyköteles. Hogy nem engedélyköteles az. Vagy felújításnak számít meg Nem azért, de már a postatáblá van a járda mellett, és ott alá fog kerülni. Végig a járda mellett ott van a postatáblá. Hogyha a vállalkozó azt látja, azt tapasztalja a beruházás megvalósítása közben, hogy ott valamilyen közművet érint, akkor ki kell hívni a közművet egyeztetni. Végig ott megy a postatáblá. De az egyeztetés, tehát nem engedélyköteles, nem építési engedély. Minden más utcákra egyébként vannak építési engedélyeink, a járdákra vonatkozóan, a Nagy utcára nincs, hát valószínűleg pont ezért. Tehát egy egyeztetést követően szerintem ez megoldható. De nem kell megterveztetni, nem kell engedélyeztetni, tehát erre gondoltam, hogy nem engedélyköteles. Nyilván, ha valami ott van, akkor az egyeztetés, azt nem kerülhetjük meg, ha vállalkozóan ezt megold. A szélesítés mindenképpen fontos lenne, mert így nagyon nehéz. Babakocsival is elérsz. Hát meg maga a járda minősége is már olyan, hogy Ezt önnek kellene már megkínni, amilyen van, ha van egy kis eső, vagy tényleg amikor a csapadék megolvad, az a víz. Meg a térkő azért jó, mert ha bármit változtatni kell, azután visszarakható, nem egy eltüntetni nehéz beton tömeg keletkezik belőle, hanem újra felhasználható. Hát ilyen szempontból hasznosan. És valóban minden intézmény. Meg a gazdasági fórumon is elhangzott, hogy nagyon keskeny. Jó, ez a másik oldalban is, de csak a ha már egy jelenlegi oldalban 8 millió. megoldható a közlekedés. Nyilván rakja. Annyi mindennel. Csak Anyag, bontás, térkő, minden. 1/10 szélesség, nyilván szegélykő 1/10 szélességben, és a konyhától orvosi rendelői mértékű. Milyen árak vannak? És az, ami ugye lett volna, az ennek a minősége lett volna, ami most is van. Hát ami lett volna, az betonjárva. Igen. Tehát ott leöntik a betont és megvan. Ez azért, mivel a falu fő utcája egy kis figyelmes is van. Nyilván a többi is, de itt nagyon sok ember megfordul. És mivel 2 héten belül kezdhető is, szerintem.
persze, nyugodtan. Ez az 50 milliós az önkormányzat infrastruktúrális fejlesztése, aminek része a Petőfi Parknak a rehabilitáció. Tehát most úgy kell érteni, hogy nyilván nem fog az 50 millióba kerülni. Vannak, szét kell mondani. 30 millió, és a járulékos költségeink például ez is. És ez is van olyan fontos, hát végleg lenne 30 millió. Beruházási költség abban a pályázatban, ami kimondottan partra költhető, az 30 plusz áfa, 30 millió plusz áfa. Tehát annyi nem kell a Petőfi Parkra. Tehát akkor miért ne fordítsuk más dolgokra is. És rendbe tegyük a Petőfi utcán lévő parkot, egy kicsit csinosítsuk a Trianoni emlékmű körül is, tujákkal, padokkal, kukákat vegyünk a Nagy utcára. Tehát pontosan ebből tudjuk ezeket az infrastruktúrális fejlesztéseket megtenni, és akkor ebből nyilván van ez is, még azt is, ez is belefér. És ezért nem fér bele a másik oldal, mert nem tudjuk, hogy meddig tudunk ebből nyújtózkodni. De elképzelhető, hogy még az is, de nem tudjuk, még majd meglátjuk. Úgyis itt lesz a képviselő. Most ilyen kövön kényelmes tolni a babakocsikat? Hát ha olyan tényleg. Hát annak jó Azért kérdezni, minőségű. vajon milyen a térkő, mert azért egy olyan, vagy egy rokkankocsival, vagy egy olyan, hát jó, az olyan térkő, hogy oké, csak azért mondom, hogy Nem például saját ilyen gyártású, minőség. nem saját Nem gyártású. saját, ez tüzépről. Nincs nekem a saját gyártásúval se semmi problémám, csak hogy azért kérdezem, hogy vajon jó, hát biztos úgy rakják le, hogy jó legyen, csak azért, hogy akkor tudják is használni az emberek, mert ugye nem biztos, hogy eltolja rajta, mert ha így remeg, akkor... Meg egy nagyon fontos kérdés, és amit nem mondtam el az ilyen beruházások esetén, meg amikor döntünk arról, hogy sportöltöző vagy éppen járda, hogy abban a közfoglalkoztatottak nem vesznek részt, hiszen ez fölvállalja, megcsinálja, és nincs más, tehát a közfogi más feladaton dolgozik. Tehát itt, hogyha fölvállaltatunk valakivel egy munkát, akkor az ő munkásai fogják elvégezni teljes mértékben a munkát, tehát nem csapkozunk itt az összegekkel. Persze, én értem. Jó, hát akkor gondolom, hogy ez úgy. És ez mitől függött, térkő vagy beton? Ez esetleges szó, ha bármit... Ja, hogyha valami olyan van, akkor inkább tudjuk jobban mozgatni a térkővel. Ja, értem. Jó, csak azért Lányomban talán tényleg előfordul, hogy ilyen közüzemi valami van, és ott azon a helyen könnyen kibontani. Praktikusan. A vízvezetékrendszerek is elég elavultak, ugye, amik keresztezik a járatot. Igen, és akkor könnyebb úgy egy ház. Kibontja a föld, és visszateszünk semmi. Ott gyakorlatilag csak a szegélykő, ami sérülhet. De az pótolható, körülbelül 1000 forint egy méter szegélykő, bár lehet, hogy azóta már a tára 1000 forint. Igen. Nincs olyan? Drága. Hát drága. Egy ikön. Szegénykő is. Hát meg el is fognak szállni a sokkal az árak. Most minden elszállt már. És a felbontott betont azt ledepózza valahova sárán, vagy hasznosítja valahova? Darált betonként, ez elég nagy mennyiségű az. Mindenképpen. Hóval mennyit meg lehet. El lehet adni hőméterét. Fogja dolgozni. Vagy visszadolgozza. Alapnak, de az alapnak jó, nem? Vagy éppen a bicikli Nem töltésre, vagy minek nevezik? Alapjait. A legalján. Hát arra megfelelő. Persze. Van még valakinek vélemény ezzel kapcsolatosan? Akkor a zárójelentek publikusak mindenki részére ellátta, hiszen képviselőtestet, akkor én úgy kérdezem meg, hogy aki a legköltséghatékonyabb árajánlatot támogatja, azt kérem kézfelemeléssel szavazzon. És megállapítom, hogy 7 igen szavazattal gyakorlatilag a sárányi illetőségű vállalkozónak az árajánlata került támogatásra, és fölvesszük vele a kapcsolatot, és megkérjük, hogy építse ezt a járdát. Köszönöm szépen! 3 támogatási kérelem, de egy ügy következik. A Teszve Szociális Szövetkezet, mi az? Nem 3? Nem. De 3 részből áll össze. De egy ügy. Nem fedjük be? Jó. Elnapoltuk. Teszve Szociális Szövetkezet és a csődeljárással kapcsolatosan költségek fognak fölmerülni, de a következő testületi ülésre elő fogjuk ezt készíteni. Jó? Akkor ez lesz. Az önkormányzat? Mivel egy tag az önkormányzat. Ez
szövetkezet mindig csak Az testület. Na az is 3 részből áll. Ez zavar. 3 költségtétel van, tehát de mindjárt olvasom, jó? A Sárlánti Tesztes Szociális Szövetkezet, amelynek az önkormányzat is tagja, felszámolás alatt áll. A tagi hozzájárulás fejenként 50 000 forint volt, ezen kívül eddig az önkormányzatnak sem volt több költsége, sem a szövetkezettel, sem a pékséggel. A felszámolási eljárás során időközi és éves záró beszámolót kell készítetni a könyvelővel, valamint a törvényszéki és az igazságügy minisztérium felé illetékdíjat kell fizetni, ez összesen 255 000 forint. Minden tagra 25 500 forint esik. És akkor itt van törvényszék, igazságügyi minisztérium, könyvelő. Ez a 3. Hát ezeket kell. Azzal a kéréssel fordul Porkolár Istvánné a tisztelt képviselőtestülethez, hogy az önkormányzatra, mint tagra háruló 25 500 forint összeg kifizetéséhez hozzájárulni szíveskedjen. Továbbá, mivel a szövetkezet teljes könyvelési anyagát el kell juttatni a felszámoló Üröm településen lévő irodájába, kérem az önkormányzat segítségét a szállítás megoldásában. Tehát ez a 25 500 3 tételből levődik össze, ezért értettem én félre, hogy 3 költségtétel. Az egyik a könyvelő, a másik az a minisztérium, meg az ügyvéd, talán törvényszék. Igen. És akkor így jön össze 25 500, erre kérik a tagi hozzájárulást. Nekem kérdésem van. Ugye az önkormányzatnak a Tesztes Szövetkezettel van egy olyan megállapodása, hogy az önkormányzat havi 40 000 forintért biztosította a Tesztes Szövetkezetnek azt az épületet. Még mindig a Tesztes Szövetkezetnél van, tehát ezt a 40 000 forintot a Tesztes Szövetkezetnek az önkormányzat felé minden hónapban fizetnie kell. Első kérdésem az, hogy befizette, és nem, hogy már akkor még most mi fizessünk 20-hány ezer forintot, mikor a Tesztes Szövetkezet a havi 40 000 forintos kötelezettségének nem tesz eleget. Ez akkor éves szinten 480 000 forint lenne. Az önkormányzat annak idején vállalta annak az épületnek a rendbetételét, átadta a Tesztes Szövetkezetnek, és ez a 40 000 forintos bérleti díj mai napig érvényben van. Még egy kiegészítést szeretnék tenni. Annak idején különféléppen szavazott a képviselőtestület 900 000 forintról, amiből annak az épületnek az energetikai felújítása megtörtént azért, hogy a pékségnek alkalmassá váljon. Tehát az önkormányzatnak már úgy veszük, lehet, hogy annak az épületnek nem kellett volna 900 000 forintos fejlesztés, de megtettük azért, hogy a pékség működhessen. Tehát ez egy kicsit félreviszi a vonalat, mert nem 50 000 forintunkba került, hanem akkor rakjuk hozzá ezt a 900 000-et is, amit jó, ott maradt abban az épületben, de egyáltalán nem biztos, hogy ott a későbbiekben olyan tevékenység fog zajlani, ami ezt az energetikai fejlesztést igényelni. Szükség van erre. A másik meg hogy Ürömre elvinni, 10-hány tagja van ennek a szövetkezetnek, nem csak az önkormányzat. Néhány iratot berakni egy személygépkocsiba szerintem vele. Ez az összeg egyébként a magánszemélyként kifizette. Tehát ő befizette ezt az összeget, és ehhez kéri a hozzájárulást a tagoktól. De ő magánszemélyként ezt már kifizette. Igen, még ez a szövetkezet, vagy most ezzel milyen helyzet? Felszámolás alatt. Felszámolás alatt van, és most ez még kell, mert hogy tehát ez még... És minden egyes tag már befizette ezt a 25 000, ennyit? Hát én ezt nem tudom megmondani, ezt a... De minden tagra érvényes ez? Minden tagra érvényes. Segények. Megmondom, ez a 40 000 forint bérleti díj. Tehát a tagokra ez érvényes. Az önkormányzat felé meg még van ez a kötelezettség. Mi addig tudunk valami mást kezdeni ezzel az épülettel? Nekem még annyi lenne a... Benne vannak a gépek. Tehát még ott van Ja, tehát még ott vannak a gépek? Igen. Hát meg lehet nézni. Nekem még annyi lenne a kérésem, vagy kérdésem, ha már ilyen jellegű kérés merült fel, akkor én szívesen láttam volna a Tesztes Szövetkezet elnökét, hogy akkor beszámol a jelenlegi állásról, hogy hol is áll a szövetkezetnek ha gondolom, hogy a tagok előtt ez megtörtént. Polgármester úr, volt ilyen? Természetesen egy héttel ezelőtt meghívtak, eljöttünk, elmondták ugyanezt, és azt mondtuk, hogy jó, én nyilván nem döntök a testület nélkül, ilyen kérdésekben ezért vagyunk itt most, hogy erről döntsünk. Akkor a szövődésbe kell fizetni, Tessék? mert még most élő. Ezt vetted, akkor jövőre ugyanúgy befizetni, mert ugyanúgy meg kell csinálni mindent. Akár dolgozik, akár nem.
felszámolásnak része. Jó, de hát az most lesz a felszámolás, ha lesz. Tehát akkor jövőre újra meg kell fizetni. Ezt akkor még az előző képviselőtestület megkérdezte, hogy jár-e valamilyen költséggel, hogyha az önkormányzat tagként benn marad, vagy egyszerűen mondjuk azt, hogy nem vállaljuk tovább ezt a tagságot, és akkor szerintem félrevettünk informálva. Mert nem volt kötelező az önkormányzatnak továbbra is ezt a tagságot fenntartani. Igen, most mivel, hogy tudom, ezt már most értem ezt a 25 000 forintot, hogy az mire van, csak hogyha most mondjuk mi nem akarunk már tagok lenni, most már nem tudunk kilépni, mert a felszámolás alatt van. Volna, ami nem. Felszámolását. Igen, tehát most ugye már elindult ez a dolog, tehát Októberre fel is vettek. Így van, csak akkor elutasításra kerül. Hogy nem jó lesz ez az önkormányzatnak. És akkor gondolom ezt a 40 000 forintot nem kapjuk havonta, az önkormányzat nem kapja azt a mértékben. Most a végezszámolás alatt, vagy a felszámolás alatt lesz majd kérdés, hogy mit fog kimutatni a felszámoló az önkormányzat és a szövetkezet viszonyában. A hanyadikok vagyunk a rangsorban, akik esetleg kell, hogy kapjanak, és kapunk el. Hát nagyon kicsit bonyolultabb. Igen, mondom. viszont a másik oldala szerintem, hogy most akár az önkormányzatot nézzük, akár bármit, sajnálatos módon akkor, ha az önkormányzat is tagja, akkor ő is felelősséggel tartozik, mint ahogy más dolognál is kiderült ez, tehát lényegében szerintem nem sok mindent lehet tenni, hanem ez most ezzel jár. Tehát ez most, én értem ezt, tehát én értem ezt az egészet, de mi is tagja vagyunk a DESZESZ szövetkezetnek. Vagyis hát én biztos nem, de hát az önkormányzat. mint az önkormányzat. Hát az önkormányzat részeként te is végig. Én is nem is tudom, hogy miről szól ez a DESZESZ, de tehát na, most én értem ezt, hogy ugye nem fizet minden, de lényegében csak tagjai vagyunk. Nyilván ez alól nem lehet kibújni, tagjai vagyunk, de ott a másik oldalon az a 40 000 forintos tétel, amit meg havonta nem kapjuk meg. Hát most már nem És, is és az épületben lenne ez toleránsabb, hogyha neki kellene, valamelyik külső tagé lenne ez az épület, ő meddig tartaná ezt. Ilyen. Én nyugisan fogadnám, ő is. Tehát bármelyik külső tag. Hát nem mondom, hogy nyugodtan fogadom, csak És nyugodtan fizetni. Teljesen igazad van, amikor, de én most ebben a helyzetben én úgy gondolom, hogy mivel a szövetkezet fizet nekünk egy nagyobb tagság, vagy kellene, hogy fizessen 40-et, itt meg egy magánszemély kifizetése történt meg, vagy akkor itt. Én azért gondolom, hányszor 25 000 fizetett ki? Hát most fizettek ki, ezt januárban, én láttam a számlákat. De most összvisz 25 000 fizetett ki? nem minden tag. Ennél nagyobb a költsége, nagyobb volt a költsége, csak most próbálja összeszállítani. Nekem az a kérdésem, hogy minden egyes tagra 25 000 forint hárult? Igen, minden tagra 25 500 Igen, forint az volt az. És a tagok helyett fizette ki egy személy? Az összes? Aki nem fizette be a helyet, gondolom, igen. Igen, ez gyakorlatilag igen. Tehát van olyan tag, aki azt mondta, hogy kint alszik. Mert nem mert bemenni a hazamenni, hogy elmondani. Ja. Tehát, hogy a tagok érzik ennek a felelősségét, ezzel azt szeretném volna csak érzékelni. Tehát akkor tagok között Hogy ez is van probléma. olyan, aki ezt nem fizeti. Nem ezt mondtam. Ja, az, hogy nehezére fog esni kifizetni, igen. Igen, de már a család lényegében Hát meg az az hozzá kellene az 50 000 forinthoz, ezt ki kell fizetése. Tehát mi mikor tartozunk a szövetkezet, vagyis mikor követelünk, akkor a szövetkezettől követelünk, most pedig egy személynek tartozunk, ha úgy tetszik. És tavaly szeptemberben, mikor felvetettük a kérdést, még nem volt ilyen a helyzet, mikor kérdeztük, hogy mi a helyzet a szövetkezettel, később kérdeztük. Igen, erre határozottan emlékszem, megkérdeztem, hogy ránk nézve milyen következményei lehetnek, vagy egyáltalán a szövetkezetnél fennálló ki nem fizetett összegeket hol realizálja az, akinek kellene, hogy fizessen, és akkor azt a választ kaptuk, hogy ezt az állam benyeli. És mondtam is, hogy azért tartunk itt, tartunk, hogy ilyen összegeket csak úgy benyel az állam, és tudomásul vesz, hogy nem lett rendezve, ez elég
nyugtalanító. Hát még azt hiszem, hogy pont Bilda János jelentette azt ki, hogy ki kell abból lépni, mert nem találta előnyösnek, ő semmikor jelen volt. Ott talán, ha úgy emlékszem. És akkor most, ha jól értem, Jolika fizette az önkormányzat helyett, és azt kérné vissza. Valamennyi tag helyett fizette Nem ezeket csak az önkormányzat, hanem még nem, más igen, tagok is. igen. És ő gyakorlatilag a saját pénzét kérné vissza, egy ilyen támogatási formát, hogy ebben támogassa az önkormányzat, hogy ne a saját pénzéből fizesse ezt. Ezt a szövetkezet elnöke milyen anyagi felelősséggel bír az szövetkezetnél? Saját anyagi felelősségével? Akkor, mikor ezt vállalta, tudta? A szövetkezet elnöknek vannak bizonyos anyagi felelősségei. Ha elvállal egy ilyen feladatot, tisztában kell lennie vele, hogy mit lát, mit vállal el. Szövetkezetben nincs tisztán felelőssége, nem olyan, mint egy kártya. Igen, nem felel Csak a saját Ő előre. azért fizette be, hogy a bíróságnál pörögjön az ügy, és ne akadjon el a előfelszámolási eljárás. És ki tudja, hogy milyen költségek lehetnek, mert minden Nem nem tudja, tudja. a pályázat sincs lezárva. Az a pályázat, amiből az létrejött. Hát Csak minden homály fedett. biztosan lesznek minden. költségek. És addig az önkormányzat sem tudja azt az épületet semmi másra, mert akár bérbe lehetne adni, vagy valamilyen funkciót lehetne neki adni, de addig nem, míg felszámolás alatt van, az ott bérlő teszteszkövetkezik. Én akkor is azt mondom, hogy ez most mint tagoknak úgymond kötelességünk kifizetni nekik. Én úgy gondolom legalábbis. Akkor, ha már én is tag vagyok. Én értem ezt az Meg egészet, félrevezet de neki, kötelesség, hogy itt az emberi igen, kötelesség. igen, tehát ez most egy olyan dolog, ami persze, igen, ő is megtette azt, hogy azért, hogy haladjon az ügy, hogy hát, ha minél hamarabb a végére érnének, mert gondolom már most nekik sem egy túl kellemes dolog ez, hogy akkor most még ugye ki tudja, milyen költségek merülnek fel. Most nem mondhatjuk mindenre azt, hogy nem, mert nem kapjuk meg a 40 000 forintot, én ezt értem, csak igazából nekünk is felelősségünk van akkor ezek szerint, mert tagjai vagyunk ennek a szövetkezetnek. Hát én szurkolok, hogy minden tag kifizesse ezt a 25 000 forintot, ami felül vannak kétségek. Mert Hát, a 6, semmiért már 10 tulajdonképpen. ürülne és az önkormányzat figyel. 10. Erről is Vezetünk szavazunk. úgy, hogy külön vesszük a kettőt, a szállítást és a támogatást. A szállítást egyáltalán nem áll szándékomban támogatni, a másikat meggondolom. Akkor szavazhatunk? Igen. Képviselő. És nem csak én vagyok itt, hanem Szavazhatunk erről? Igen. Vagy van még valakinek? Szavazhatunk. Hozzá Ugye, kívánok? nincs már erről Akkor beszélni. én ketté választom. Aki támogatja azt, hogy 25.500 forinttal támogassuk a Szociális Szövetkezet elnökét abban, hogy a költségeit visszakapja, amit korábban ráfordított, azt kérem készfelmesen szavazzon. Megállapítom, hogy 7 igen szavazattal, azt támogatjuk ennek a kifizetését. Aki támogatja azt, hogy a szövetkezet teljes könyvelési anyagát az önkormányzat segítséget nyújtson a szállítás megoldásában a Üröm településre, azt kérem készfelmelésen szavazzon. Bocsánat, még mielőtt szavazunk, ez olyan mennyiségű, hogy csak egy busz tudja mondjuk elvinni? postán elmondja osztani. Nem tudom, hogy nincs. Személyesen? Igen. Micsoda? Milyen? Személyautó el tudja vinni? Egy személyautó. Személyautó el tudja vinni, de autókkal. Tehát személyautó el tudja vinni. Akkor amennyiben egy személyautó el tudja vinni, és az önkormányzat támogatja azt, arról szavazok, hogy támogatását adja az önkormányzat abban, hogy ezt Ürömre eljuttassuk személyautóval, azt kérem készfelemésen szavazzon. Az önkormányzat, illetve a képviselőtestet nem támogatta azt, hogy személyautóval eljuttassuk ezt Ürömre. Nyilván, hogyha nagyobb mennyiségről van szó, akkor újra megbeszéljük, én azt gondolom ezt a dolgot. Köszönöm szépen. Igen, személyesen kell mindjárt minden. Külön? Elszámoló?
Majd meglátjuk, hogy is a csomag, és akkor majd visszatérünk rá, jó? Egy utolsó dolog, még szeretném felhívni a testület figyelmét, és döntsünk erről. Tehát nyilván itt van egy árajánlat a kezemben. A külterületi utas pályázatnál javasolták azt, hogy érdemes lenne kiméretni, ami nyilván nem egy logikátlan döntés, mert van olyan út Sárándon, aszfaltozott út, ami nem ott megy, ahol mennie kéne. Az egyik arra János utca fele vezető út, annak nem ott a helye, ahol a valóságban lennie kell, és amit nyilván látnak a geodéták. Hogy ne essünk ebbe a hibában, azt beszéltük, hogy jó lenne kiméretni a külterületi utas pályázaton belül megépülő útnak a nyomvonalát, viszont ez pénzbe kerül. A következő árajánlatot adta egy úriember, 255 000 plusz 0 forint áfa összegben tudja elvégezni ennek az útnak a kitűzését. Hát a pályázaton belül érintett utak. Ez konkrétan melyik út? Tisztákban megyünk vele. Itt a Petőfinek a folytatása, igaz, ott van benne az az oszlop, amikor megpróbálunk valamilyen formában kikerülni, akkor van egy erre merőleges út is, és azt hiszem, hogy a Hunyadinak a vége kifele. Igaz, Erika? Módosnál. A Hunyadi két sarkánál párhuzamosan, ami megy kifele, az egyik hosszan megy Devecske irányába, a másik meg a Kráter felé átmegy, és még ott az a rész is. És valamelyik, amelyik összekötő. Most hirtelen nem tudom megmondani, amelyik összekötő őket. De a lényeg, hogy a Hunyadi végén és elején van két út, ami megy Devecske irányába, délre tart, és van egy keresztirányú út, ami ez a három utat érinti, ez a pályázat. Mit jelent az, hogy a külterületi rendbetétele? Tehát ez a föld munkával jár? Tehát nem zúzott kővel vagy bármivel ezt az utat ellátni? De lesz rajta? Tehát egy valamilyen volt. Akkor meg most a Bagoson voltunk, hogy gyerekekkel sétálni, és Sárán-Bagos határáig Bagosról már megvan, tehát akkor egy olyan hasonló, nem is sóder, nem is beton alap volt neki. Megvannak ennek a műszaki paraméterei. És ez a költség nem része a pályázatnak? Nem része a pályázatnak, azért van itt, mert ha része lenne, akkor azon tudnánk persze olyan pályázat terhére. És hány kilométerre megy ez az út? Mert 70 millió forintért külterületi út? 80 valamennyi. Ebből 30 valamennyi gépbeszerzés történt korábban, körülbelül nagyságrendileg 50 millió van a kivitelezésre. De ez közbeszerzés nyilván, közbeszerzés köteles, indul. 2 kilométer? Két kilométer? Nem volt előttem tiszta elnézés, hogy itt aggályoskodom, de azt sem tudtam, hogy hány kilométer, és ugye az összeg azért magáért beszél 50 millió. Hát, igen. Jobb lenne azokat a Sárán útjaira. Igen. De 20 000-ért egy korok és kupac aszfaltot adni. Egy tonnál. De ez nem lesz aszfaltos elkezdés. Hát ennek is kell vagy olyan sokan járnak, ez egy megörökölt pályázaton, csak ha nem csináljuk, visszafizetünk. Tudom, tisztában vagyok vele, de kínlódunk vele, felé is a legtöbben már felszámolták. Nagyon sokat kínlódunk vele, megörökölt pályázatról van szó. Ennek a hasznát nyilván most a képviselőtestet látja, ennyibe kerül, ha nem csináljuk, vissza kell fizetnünk 80 milliót. Igen, akkor ezt a 200 50 megvan, 30 elkötés. Megint nem kérdés, mert akkor megint muszáj vagy. Ez nem kérdés, akkor 200 mennyi. És nem olyan, mi helyre rakadjunk, hogy nincs kimérve, az akkor megint pont lesz. Hát az fölmerül akkor az a kockázata, hogy mondjuk egy magánterületbe építünk. Felszedetik. Ha észreveszünk, Nem a fenntartás engedélyt. Így van. Nem vigyen Az a nincs keresztbe van, tudom. Hivatalosan hogy lehetett úgy csinálni? Hát azok rengerig kellett. Akkor miért mondja azt, hogy nem a kijelölt úton? Akkor meg a kijelölés... Hát az a baj, hogy most merült fel ez a probléma a külterületi útnál, amikor kimentünk. Térkép szerint azért az látszik, hogy viszonylag egyenes út mindegyik. Hogyha kimegyünk, akkor ilyen. Tehát most nincs ember, aki megmondja, hogy hova szólják a követ. Kimentünk a vállalkozóval megnézni, azt mondta, hogy ő ezt így meg tudja megcsinálni, nem tudja eldönteni, hogy jobbra húzzon, balra húzzon. Ha egyik oldalt megy, akkor belemegy az erdőbe, akkor az lesz a probléma, hogy kivágták a fát, másik oldalt belemegy a szántásba, akkor az lesz a probléma.
Hát valahogy csak kell ilyen mert utána közös probléma az indulanyag. Most ott megy az út, Sokkal többbe fog ahol ki van járva. Ahol ki van járva, ott megy az út. Most. látjuk. Meg amikor Az sárban, oszlopban, ahol ahol nincs nincs sár, ahol nincs ott megy az út. Képed Erecske közt a bicikliútra nem fizetett, felszedette a vállalkozó pénzeit. Nem is belőle. Ez lényegében akkor a tornyos végéig most nem szakad. Feltelt a nyár. Nem, szerintem összeköti az egyik dűlő út, a két kifele menő utat. Hát egy ilyen U alak. U alak lesz. Végül is igen. Ahol Robinak az Jó, hát ez egy kicsit beszélni. Visszajött egy más álló. Akkor várjon 2 percet, légy szíves. Meg kell vinnem a Az elképzelés után azt mondjuk, hogy nem ez lesz megvalósítva, hanem csak ez a szakasz. Itt a villanyoszlop miatt volt variálás benne, hogy mit csináljunk. nincs mese. ezt Ki ki kell kell érni, fizetni. hát most valahova le kell szólni a követ, akkor hova szólni? Hát De most nem, hát gyakorlatilag így van, nem tudjuk hova leszólni most. Utána a probléma van, hogyha nem lesz, hogy kell. meg kell csinálni, hát ez megint egy olyan dolog, amit meg kell csinálni. Ezt a pályázatot. Egyszerűen lesz hozadék annak az útnak, mert az a Szőlőskert így egy elhagyna volt valami, de ha normálisan megközelíthető, akkor akár még építkezni is építkezhetnek oda. A falun el tud terjeszkedni. Sem áll. Csak gazdálkodni sem lehet gazdálkodik, hogy senki mert nem éri meg. Hát azért, akkor lesz. Előbb kóstolja meg más a szereztjédet pincen. Hogy Csicsinek elköltöztek olyan sokat. Nekik is építkezni kell valahol. Hát ők is mehetnek arra. Jó, szavazunk. Van-e még valakinek Elszavazunk. észrevétele? Ha nincs, akkor kérem, hogy szavazzunk erről, hogy a megrendelt munkát 250 000 forint értékben az útnak a kitűzetését az önkormányzat fedezi. Erről szavazzunk, aki támogatja ezt kérem készfelméssel szavazzunk. Megállapítom, hogy 6 igen szavazattal támogatja a képviselőtestület ennek az útnak a kiméretését, kitűzését 250 000 forint értékben. Van-e még valakinek egyéb közérdekű bejelenteni valója? A 2018-as szociális keretből december végén tartós élelmiszereket vásároltunk, azért, hogy ne kelljen visszafizessük azt a pénzt, és úgy gondoltuk, hogy tartós élelmiszereket el tudunk tartani tovább. Kiosztásra kerültek a csomagok részben, így van, köszönöm a kiegészítést, mert valaki még nem kapta meg. És azt javasolnám, vagy kérném a képviselőtestület segítségét abban, hogy marad még azon felül is bizonyos élelmiszerekből, és ezt esetleg húsvét előtt, az azt jelenti, hogy a holnapi napon egy-egy kicsike élelmiszer csomagot a közmunkásoknak ki tudnánk osztani. Holnap ehhez kérném a képviselőtestület hozzájárulását. Szociális bizottsági ülés csak a jövő hét szerdán lesz, azért már az ünnep után van, és úgy gondoltuk, hogy nagyobb haszna lenne húsvét előtt odaadni ezt a nem nagy értékű, nem nagy csomag, de mégis egy jelképes kis ajándék húsvét előtt. Ehhez kérném a képviselőtestület támogatását, hogy ezt megtehessük még a holnapi napon. Köszönjük szépen. Már, tehát, hogy nem is lehet olyan sokáig. Tehát nagyon sokáig van, hogy nem lehet sokáig a végtelenségig tartani, mert a cukornak korlátlan ideig van a szavatosság, rá van írva, de vannak olyanok, aminek lejár azért a szavatosság, akkor is a tartós élelmiszernek. Ez már lényegében liszt meg cukor, nem? Csak liszt, meg csak cukor. Tehát ez már nem Mennyiség? nincs benne konzerv, mert az már Én mehet, de úgy számoltuk, hogy 2 kiló liszt és 1 kiló porcukor az, amit most tudunk adni. Fél kiló. 20-szor De 50. úgy számoltad, hogy talán... Nem a cukor, az fél. Fél kiló. Annyi jót. Annyi jót. Jó, tehát két. Mert ha nem lejár. Kalácsütés Lejár. Kalácsütéshez húsvétel. Húsvétel. Május esét nem tud elhasználni. Nincs olyan, amivel tudnám. Május 1-én. Tehát is ha tovább tartogatjuk, lejár a szavatosság. Úgy van. Pontosan.
Hát akkor megint Nem a tudom, beszerzés azt mondja. dolgot jelent, tehát hogy átvétel, tehát Üdös terület a adományozó. konyha bevételezése. Tehát csak úgy nem lehet odaadni, mert az úgy nem működik. Tehát ez a lakosságnak szánt. Ez a szociális keretből A lett szociális keretből. A lakosságnak kell odaadni. Mert igazos a konyhának odaadni. Mert áttételesen az is valahol a lakossághoz jut, de egyelőre a konyhai gyerekek is részesülnek meg. Költségben nem tudnám konyha felhasználni. Van egy javaslata másnak véleménye. Ha nincs, akkor döntsünk erről, és szavazunk. Aki úgy dönt, hogy a közfoglalkoztatott munkatársaink részére kiosszuk azokat az élelmiszereket, ami 2 kiló liszt, 1 kiló cukorból áll a holnapi napon, mi ezt meg fogjuk valósítani, azt kérem kézfelemeléssel szavazzon. 6 igen szavazattal képviselőtestület támogatja azt, hogy ezt a tartós élelmiszer csomagot átadjuk a közfoglalkoztatottaknak. Holnap meg fog történni. Köszönöm szépen. Van-e még valakinek közérdekű? Jó, minden akkor Már több fórumon is megjelent, már elkészültek a plakátok, hogy április 27-én szombaton, önkéntes napon a buszmegállók lefestésére várjuk azokat a sárándiakat, akik nem csak mondják, hanem szeretnének is tenni, és tesznek is sárándért, aki ideje engedi. Több ilyen alkalom is lesz, olyan sok emberre nem is számítunk egy ilyen alkalommal, 30-40 ember bőven elég, már akkor nagyon boldogok vagyunk. Minden anyagot az önkormányzat a hírageneráció pályázat segítségével tud biztosítani, és április 25-én csütörtökön a közösségi házban megbeszélést tartunk, de azért készültek plakátok, hogy aki az interneten nem tud erről tájékozódni, megtehesse. Szeretettel várunk mindenkit. Köszönjük szépen, és a szervezést is. Ugyancsak egy program, május 1-én Majális és Gyermeknapot tartunk a Kína sportpályán. Holnap kerülnek ki a plakátok, az interneten, Facebook oldalon már előzetes beharangozó volt. Részletekről tovább tájékoztatjuk a lakosságot, részletes program fog kikerülni a hirdető táblákra, illetve felhasználva az internet adta lehetőségeket, ott is részletesen tájékoztatjuk. Felnőtteknek és gyermekeknek egyaránt készülünk programokkal, és én szeretném, ha 2 új képviselőtársunk is bekapcsolódna. Igaz, hogy már nem 2 hét van odáig, de majd elmondjuk részletesen, hogy milyen lehetőségek vannak, hova szeretnétek esetleg bekapcsolódni a munkába. Ez egy egész napos program, reggel 9-től délután 6-ig, este 6-ig tartó. Nagyon sokrétű, tehát bőven van válogatási lehetőség, hogy ki hol szeretne esetleg tevékenykedni. Én tartom, vagy próbálom kézben tartani, tehát bármi segítséget akartok valamelyik területen adni, akkor esetleg nálam lehetne jelezni. No? Köszönöm szépen előre is a segítséget, és akkor csak annyi, azért mondtam el, hogy mindenki figyelje a elkövetkező napok híreit, mert a részletes tájékoztatását fog hangzani. Köszönjük szépen, és a szervezőnknek is. Van-e még valakinek? Hirdető táblákkal kapcsolatban lenne, hogy Huszárjonogi utcán 50 méterenként hirdető táblák. Az internetes fórumokból az derül ki, hogy probléma volt azzal, hogy a Petőfi utcán lévő bezárt volt előtt is elvittük. Tehát kellene a Kossuth utcára az iskolából, nem ide kellett volna az óvod elé hozni, hanem átmenni a másik oldalára, hogy aki a Kossuth utcán megy gyalog, az tájékozódjon. Mert sokan mesélnek a faluban. Leszállnak a Vagosi utcán, végigmegy a Kossuth utcán, ennyit lát a faluban. Itt meg van a posta előtt, van az óvodánál, van egy a bolt előtt, van a kultúrháznál, konyha előtt. Lajos, nem szükséges 24 óra, hogy áttegyük a pályát. Láttam, hogy 24 órán belül megoldódott. Hát az iskolait én például azt mondanám, hogy tegyük vissza a Kossuth utcát. Az iskola is felesleges volt. Ott igen, az teljesen felesleges volt, a másikokat. Azért gondolom rá, hogy ha leszállnak az emberek a buszról, akkor pont ott van, és akkor látják.
Már melyik buszon? Az óvodánál a buszmegálló. Meg mindig tűzték ki az óvodára a kapura, nagyon csúnya volt. Ha az óvodán kívül van valami más olyan hirdetőtábla van, ami azt javaslod, hogy tegyük át a Kossuthra. De mindig az van, hogy aki lent lakik, a Boskai, vagy milyen utca van lent, nem Boskai, mindig de a Hunyadi fele, az mindig azt mondja, hogy kimarad a falu életeiből, mert ott nem vágják a füvet, nincsen hirdető, nincs semmi. Vagy utcán meg 50 méterenként. Melyiket hova? Hát akkor ezt már most már hagyjuk, akkor csináltatni kellene újakat, és akkor tenni még le arra, le a Hunyadi utca fele is, hogy ott is legyen. Igen, a Kossuth utcán legyen, hát tényleg. Bagosi úton. Például, igen. A Bagosi úton buszmegálló? Nincsen szerintem, mert a buszmegállóra ragaszkodnak. Azért most elég lesz majd a buszmegállóról is leszedni. A buszmegállónak a házújára van mindig. Oda nem lehetne valami olyat tenni, ami egy tábla, amire lehetne tűzni. Ne a Tehát ott a buszmegállóra buszmegálló bal, ne oda bentre, csak hogy, tehát, hogy oda felrakni valamilyen parakatáblát, vagy valami. Hát most jó, ha lefestjük, akkor azt követően elgondoljuk. De mindenképpen a térrehabilitációnál gondolkodtunk egy olyan táblán, ami akár a Sárán táblája, és akkor egy eligazító tábla. Esetleg egy hasonló, ami nincs tartalom, tehát abban talán bele tudjuk préselni, és akkor abban költségeket el tudjuk számolni. Hiszen ez is hozzátartozik az infrastruktúra, és akkor az prioritást élvezni, hogy a Kossuth utcára tegyünk akár. És hogy hova? Melyik részére gondolnám most? Buszmegállóban mindenképpen, az iskola előtt elhaladnak, ott megint el tudná olvasni. Az jutott eszembe, hogy Petőfi Park is rehabilitációra kerül. Ott van a konyhánál, azt lehetne akkor most onnan elmozdítani, mert itt a gyógyszertárnál is van. Az átépítéssel úgyis az most útban lehet. Közel van, tehát esetleg azt lehetne. Azt most át tehát akkor a konyhától, aztán tegyük tenni a Kossuthra. Információs táblán meg nem ide a parkba, hanem akkor már ahol a faluba jönnek befele. Nem olyan információs, az, hogy mit hol talál, hogy hívják ezt pontosan. Tájékoztató. Igen, az, hogy mi, hol, sportpálya. Jönnek befele, és akkor kérdezik, hogy már van a sportpálya. És esetleg, bocsánat, még azért is lenne az ott jó, mert ha jön valaki az úton, az az utat is takarja körülbelül az a tábla, azt a kereszteződést, tehát ha valaki jön. Melyikről beszélsz? Konyha előtt, a takarás is. Hát azt most át lehet használni. Úgy gondolja testet, hogy annak most semmi funkciója nincs, mert akkor Mert áttesszük a hogy jövő tudják hét már oda folyamán. ebédelni a gyerekek. Hát ha valaki eljön a gyógyszertárig, vagy az óvodáig, vagy a... Már 3 talán. Hát valahova. Tehát én most végig gondoltam, hogy melyik a leginkább olyan most áthelyezhető, ami... Akkor azt inkább oda a Bagosi út végén. Igen. Hát vagy most hova oda a buszmegállóhoz, vagy inkább a végére rakjuk most. Buszmegállóhoz. Ha beszállnak, akkor azonnal látja. És a falu elején azért nem, mert ott meg nem áll kocsival, tehát ha jönnek kocsival, meg nem áll tájékoztató táblát nézni. Tehát ott egy olyan helyen bejön a falu közepéig, ahol van egy kis tér, le tud parkolni, és akkor nézik a De busztal viszont jönni. irányába induló buszmegállóhoz? Vagy Hát be. egy Hát... Inkább erre, én erre raknám. Én inkább erre raknám, mert nem. Én Vagy inkább aki a másikra megérkezik? raknám, mert odaérkeznek a Sárándiak nagyon sok. Vagy hogy mondjuk, jó, innen indul. Aki indul, az érkezik is. Valószínűleg vissza is jön. Igen. Jön és megy. Csak én szerintem egy kicsit más abban a másik. Mármint olyan szempontból, hogy ott én több mindenkit látok. Mozogni. Meg a bolt is azon az oldalon, a gyalog is ott sokan elmennek iskolába. Mikor hazafele siet, nem nézem. Ja, hát akkor jó, akkor legyen a mi oldalunkban. Nem azért mondtam, de a mi Nekem valahogy ez oldalunkban. lenne a szimpatikus, Jó, a falu De felé. ha nem megyünk át a Köves úton, aki át akar menni, úgyis látja, hogy itt van ez a tábla, itt is látja és esetleg ránéz, aki átmegy a buszmegállóba, mert csak innen a Kossuth utca. Hát, de nem, mert az a buszmegálló, az ugye az arrébb esik most már tehát a falu felőli. Jó, legyen a mi oldalunkban, nekem mindegy. Vagy kérdezzük meg, hol lenne a legjobb. Baj legyen, nem jó helyre raktuk. Bármilyen átveszünk, bármilyen nyilag. 24 órán belül át lehet tenni. Bármit átveszünk. És jó, mert egyébként meg tényleg az van, hogy a buszmegállók vannak tele. Úgy azt kell megnézni, hogy hol van a legtöbb felragazva. Ja, nézzük meg, hogy melyikben van több. Na, akkor statisztikát. A Debrecenben menőben nagyon sok a belé, ugye most néztem a buszmegállókat, Hát hogy milyen nálunk állapotban igen, vannak. most elég sok van. Ott a mi előttünk, ami van. Jó, legyen oda. A
postára van funkciója, mert ott rengeteg van fenn, az biztos, hogy aki megy a postára, akkor az induló oldal, Debrecen irányába. Az oldalon, én nem tudom, hogy ott mennyire fogják nézegetni, mert aki a megállóban megy, az nem megy vissza a ajtóhításba. Hát aki az óvodát viszi a gyerekét, Nagyon hallod, sokszor hogy ő kitűznek ki volt különböző tűzve erre a kapura. Tehát az azért jelzésértékű, ha össze-vissza ragasztatták ott minden, akkor hiányzott ott egy hír. Így a tájékoztató a vízm is ki tudja már tenni, ha van neki. Ott a boltnál nincsen valami? Nincs. Csiga Csiga ott sincs semmilyen. És oda szoktam. Hova? A kerítés. Ja, hogy a kerítésre. Mert mondom, oda is lehet, vagy ott lenne még egy jó helyen, hogyha még nem is visszük az utca végére, hanem akkor oda lehetne valamit. Még esetben. De most akkor legyen ide busz megálló. Jó. Azt áttesszük a buszmegállóhoz, ami a konyhánál van. Jó. És akkor ideig lesz. Nem olyan egyszerű, majd kiállsz. Hát megvan esetleg, ha a másik a Petőfi utcán kialakításra kerül ott is, hogyha ott azt a parkot rendezni, vagy Más nem egy ilyen. hát mondjuk oda nem biztos, Nem hogy ott biztos. meg nem olyan sokan Nem járnak, állnak. vagy még akkor inkább a Trianon, hát tudom most ez a park nem Hát meg ott a posta. de ott meg, ja, ott meg ott Most a onnan posta. lett elhozni. Ja. Ja, jó. Jó, oké. Már informálni akar, az már Jó. tény. Ott a Babos utcán melyik oldalra? Köszönjük szépen, legyen ez a végszó, hogy még valakinek javaslata. Ha nincs, akkor köszönöm az aktív részvételt, a ülés vezetőt. Köszönjük.